ha ünnepel, vagy egyszerűen újong Magyar Péter győzelmének a magyar választásokon, az a román futball. A román futball már szinte azt sem tudja, hogy mit csináljon örömében. A nemzeti néptánc, a hóra, az már kevés annak, hogy ahogy táncolnak, újongnak és ugrálnak. Ugyanis a Magyar Péter győzelmét azt egy az egyben a székely klubok bukásának lehetőségére asszociálják. Nincs több pénz, nincs több segély Magyarországról, ezeknek a kluboknak végre megszabadul a román futball, a Sepsi OSK vagy a FK Csíkszereda uralmától. Ugyanis ez már lassan kezdett nekik egy csúfos dologgá válni, ugyanis az FK Csíkszereda még a bajnok FCSB volt Steaua csapatát is megverte. Az úgynevezett Bekáli csapatot. Tehát az öröm általános. Nem lesz többet székelyzászló a mérkőzéseken, nem éneklik a székelyhimnuszt, befogjuk a száját végül is a magyaroknak. Remélhetőleg mind a két csapat fel fog oszlani, mivel nem lesz pénz. Diószegi László, aki ugyebár a Sepsi OSK-nak a vezetője, a patronja, már olyanokat adnak a szájában Diószegi Lászlónak, a Fanatik című sportlap, ami, megjegyzem, egy olyan sportlap, amelyik szereti az ilyen témákat elindítani a román médiába. A Fanatik azt írja, hogy az utóbbi években a magyar kormány jelentős befektetéseket tett a sportba, és nem csak Magyarországon, hanem külföldön is. A külföldi klubok között Románia is finanszírozást kapott. De hát nem a román csapatok, hanem a székelyföldi csapatok, és az a környezet. Ugyanis pénzt kaptak az akadémiák, sportlétesítmények jöttek létre, vagyis azoknak az építéséhez hozzájárult a magyar kormány is, és még a felnőtt csapatoknak is ment. Mint ahogy mondtam, a Sepsi és a Csíkszereda. Ezek az utóbbi időkben, az utóbbi szezonokban ennek a segély exponenciálisan nőtt. Köztudott, hogy a FK Csíkszereda a román egyes ligába játszik, a Sepsi az sok évig az egyes ligába játszott, most jelenleg a kettes ligában van, és nagyon úgy néz ki, hogy feljut, újra visszajut a román főligába, ami azt jelenti, hogy már nem csak egy, hanem két csapata lesz a Székelyföldnek a román nemzeti ligába. Továbbá azt írja a Fanatik, hogy a politikai változás végre valahára megállíthatja ezt a tendenciát, ezt a hullámot. Magyar Péter azt mondta, hogy más prioritások vannak. És elmondta, hogy nagyobb hangsúlyt kell fordítani az ország belső kérdéseire, és kevesebbet a sportra. Ez persze kevesebb pénzt jelent a külföldi projekteknek. Valójában a Sepsi és a Csíkszereda tisztviselői még azt is kijelentették, hogy támogatni fogják
Orbán Viktort a választásokon. A Megjegyzem újra, hogy a Fanatik újság egy Blicknek megfelelő romániai lap, amelyik szereti a ki nem mondott mondatokat is feszengetni, és szereti az ilyen szenzációs híreket közölni. Tehát ez a lap közölte, hogy a két csapat esetében a magyarországi finanszírozás még a nyárig folytatódik, azután pedig a magyarországi vezetés lekapcsolja a csapot, és úgymond szélnek ereszti a székelyföldi csapatokat. Tudni véli a lap, hogy Diószegi László azt mondta, hogy valószínűleg a Sepsinek pénzügyi problémái lesznek a magyar választások után. Diószegi elismeri a lap szerint, hogy Magyar Péter győzelme nem volt túl jó a klub számára, és kevesebb pénz kerül a magyar kormány számláira. Itt megjegyzem, hogy Diószegi nagy valószínűséggel ilyent nem mondott, de a román lap a szájába adja ezt. Persze Diószegi reménykedik abban, hogy a csapat továbbra is jól fog szerepelni, és a fő szponzorok megmaradnak. Diószegi idézi, úgymond, az újság Diószegit, és ezeket a mondatokat adja a szájába. Elmondhatom, amit a játékosoknak is mondtam, mert ők is engem kérdeztek. A magyar kormány támogatta az infrastruktúrát, azaz a stadiont, valamint a gyerek- és ifjúsági csoportokat. Nem tudjuk, mi lesz nyáron a gyerekek és a juniorok csoportjai finanszírozásával. Majd meglátjuk. A nagy csapatot azonban sok magáncég támogatja, amelyek évente támogatnak. Nem hiszem, hogy a magyar választások befolyásolnák ezeket a szerződéseket. Nem gondolom, hogy ez a probléma, nem is kell, hogy legyen. Minden cégnek van fiókja Romániában is, és jó nekik, ha reklámot kapnak. Reméljük, hogy a Sepsi költségvetését nem befolyásolja a magyarországi változás. Nem tudok beszélni arról, mit mondanak a cégek nyáron. Május-június között megbeszélést folytatunk az összes csapatot támogató céggel. De én így gondolom, hogy a cégeknek nincs okuk a visszalépésre. Orbán úr nem ad pénzt a Sepsinek. Vannak magán vagy állami tulajdonú cégek, mint például a MOL, de a MOL Romániában is jelen van, és nincs oka a kivonulásra. 4 magyar tőkével rendelkező cég van, de országunkban nincs diszkrimináció. Várjuk, hogy bármelyik cég, köztük Románia is, csatlakozzon hozzánk, ha szeretné. Mondta Diószegi. Végül is még egy probléma, most jutott tudomásomra, most olvastam, hogy nagy valószínűséggel az M4-ről lekerül a Magyar Nemzeti Bajnokság, sőt, lehet, hogy az M4 meg is szűnik, mint sportadó a magyar médiában. Mondjuk egy nagyon fontos dolog, amit nem sikerült Orbánnak megoldani, az M4 szabadon sugárzása Románia szerte, Erdély szerte. Nem sikerült megtalálni azt a sok más nyugati állam által használt cselt, hogy az erdélyi székely, az erdélyi magyar bármikor az M4-et tudja nézni. Minden egyes
tusványosi beszéde alkalmával Orbánnak ezt a hallgatóközönség felhozta. A legutolsó ajánlat egy olyan volt, hogy a neten keresztül, egy applikáción keresztül, aki magyar állampolgári kártyával rendelkezik, az bejelentkezés után nyugodtan nézheti. Hisz a probléma az, hogy hiába egyeznek meg a romániai kábelszolgáltatókkal, azok a jogokra hivatkozva egyszerűen levágják a mérkőzések közvetítését, és egy olyan molinót raknak be, ami azt adja a néző tudtára, hogy közvetítési jogok miatt az M4-et nem lehet nézni. Az M4 egy manna, egy olyan média volt, sportcsatorna Erdély szerte, amiből végül is nagyjából mindent megkaptunk, és amelyiket epedve vártunk. Íme most az új hírek szerint ez megszűnik. Reméljük mégis, hogy Magyar Péter jobb belátásra kerül. Köszönöm a figyelmeteket, szép napot, sziasztok!